Még egyszer vele maradt. Ez a Boginak is megy. El kell mondani a Korán Csabának, hogy elment egy edzésre, és már is létezett veterán bajnok lett. Ja, mindenképpen persze. Ja, én üzen meg neki inkább utána. Én meg fogom nyerni. Ő csak veterán. Így. Még egy csábos valamit azért nyomja a kamerának. Igen, most ilyen szexi jeleneteket veszünk, van egy olyat élni. Dyson-nak kidüllettek, aztán meg nem érti. A Dyson azóta követi az Ildi. Miért dobta a dalmat? Meglepődött, hogy ilyen is létezik. Azt mondja, az övé nem puha. Hát nézd rá! Hát szóval, drága. Jó.